Szeretettel köszöntök mindenkit, hogy ebben a kánikulában, ilyen késő délutáni órán még vannak egyetlen kíváncsi arra, amit mondok. Mostani témánk, Péternek külön sok szeretettel ajánlom, a szaporodási stratégiák a halak világában címmel. Kicsit felturbózott korábbi előadásomnak a verziója. Csapjunk is bele, de bemelegítésnek egy pár szót arról, hogy értsük azt, hogy miért is van ennyiféle szaporodási stratégia a halaknál, hogy a halfaunának mekkora diverzitása van. A 37 000 faj, ez nagyjából úgy egy ilyen októberi adat. 37.600 faj volt leírva elfogadottan októberben. Ez reálisan mostanra, bár trehány lusta módon nem néztem meg tegnap este, hogy mennyi az aktuális valid fajszám, de olyan lehet, hogy már inkább a 38 000-et közelíti, mert mind a mai napig nagyon-nagyon gyorsan és sok fajt fedeznek fel a halak körében. Ugye klasszikusan mit tudunk a halakról, hogyha úgy általános iskolás tudással jövünk, hát a halak ikrát raknak, aztán csókolom. Ez nagyjából a 37 000 faj 97%-ára igaz, tehát mondjuk 8. osztályban biológiában nem fog megbukni, aki azt mondja, hogy ikrát raknak a halak. Ez az ikra rakásnak két lehetősége van, vagy az ovulipar, vagy az ovipar ikrázás. Ezek között annyi a különbség, hogy külső vagy belső megtermékenyítés történik. Ugye klasszikusan a legtöbb esetben külső megtermékenyítésről van szó. De vannak olyan fajok, amik az ovovivipáriát, vagyis az állelevenszülést használják. Ugye Guppi Európa bajnokságon vagyunk, szóval a Guppi a legklasszikusabb példa erre a jelenségre, illetve van néhány hal, ami pedig a vivipáriát, vagyis a valódi elevenszülést, amit az emlős állatok is képviselnek, azt a szaporodás módot tudja. Ezekről majd mindjárt külön lesz is néhány szó. A másik dolog pedig, amit a szaporodási stratégiákhoz tartozik, az nem csak az, hogy hogyan fejlődik ki az embrióból az új példány, hanem az is, hogy maga a szaporodás hogy működik a halaknál. És a legtöbb fajnál itt a váltivarúság az, van külön hím és van külön nőstény példány, ez úgy általában a gerincesekre jellemző. Ugye gerincteleneknél van azért ennél kicsit cifrább verzió, attól függ, hogy melyik csoportról van szó. De nagyon érdekes dolog az, hogy az utóbbi pár évben egyre több fajnál leírják és felfedezték azt, hogy ugye ivarváltásra is képesek halak, van, amiket klasszikusan is ismerünk, szifó például, aztán van, amiknél ez úgy kiderült még az idők során, illetve ami érdekesebb, hogy a szűznemzést is felfedezték bizonyos halaknál, sőt, tovább megyek már kétéltéknél és hüllőknél is, például komodói varánuszoknál és ázsiai víziagámáknál is írtak le szűznemzést. Ugye nézzük meg először ezeket a kis extrákat, aztán utána visszakanyarodunk a szaporodási stratégiákra. Hogyha váltivarúságról beszélünk, ami a fajok többségét jellemzi, akkor nagyon sok fajra igaz az, hogy ivari dimorfizmus van, ami azt jelenti, hogy más hogy néznek ki, mások a testméretek, akár a hím, akár a nőstény kisebb, nagyobb, más az alakja, illetve ivari dikromatizmus, ami pedig azt jelenti, hogy a színezetben van különbség a két ivar között. Például itt az acélkék fogaspontnál nagyon jó példa erre, hogy a hímek nagyon színpompásak, de ez nagyon sok más ikrázó fogaspontra is jellemző. Sőt, hát ott ugye magát a dimorfizmus és a dikromatizmust is látjuk. No de, nézzük meg akkor azt a néhány kis érdekességet, aki nem a döntő többségre jellemző váltivarúságot képviseli, vagyis hermafrodita halakkal kezdenénk, akik az ivarváltásra képesek. Ennek is több típusa van. A gyakoribb az, hogy ez egy szekvenciális hermafroditizmus, vagyis azt jelenti, hogy egyszerre csak az egyikféle ivar tudják képviselni, és egyik ivarból a másikba tudnak váltani, nagyon sokszor az életük során egyszer, és vagy csak nőstényként, vagy csak hímként működnek, de lehet, hogy ebben valamikor változás következik be. Ugye a két típus a protandria az, amikor hímként kezdi az életét az állat, és nőivarra tud váltani, mint említettem, szinte minden esetben ez csak egyszer lehetséges, vagy a protogínia, amikor ez fordítva van, nőstényként kezdi az életét, és hímivarra tud váltani. Ugye, hogy ez miért történik meg? Itt nagyon sok hatás közrejátszott, környezeti hatások is, de a leggyakoribb az, hogy egyfajta ilyen kis evolúciós menekülő út, hogyha lecsökken az egyik ivarból a példányoknak a száma. Nagyon sokszor ugye az a helyzet van, hogy a hímek díszesebbek, nagyobbak, feltűnőbbek, ezzel tudnak ugye imponálni a nőstényeknek, de ragadozóknak is, akik hamarabb kiszedik az állományból a hím példányokat, így megfogyatkozhat mondjuk a hímeknek az egyedszáma, és ezzel az ivarváltással tudják pótolni
a populációban. Gyakorlatilag ez történik, vagy ez jellemző a közismert xifónál, a mexikói kartfarkú halnál, ahol ugye a hímek nem tudnak ivart váltani, de a nőstények azok termékeny hímmé tudnak váltani, egyszer az életük során erre egyszer van lehetőség, utána már ők az életük végéig hímpéldányként fognak megmaradni. Ugye ennek az ivarváltásnak a lehetősége a halaknál azért létezhet, mivel náluk a kiválasztó és szaporító rendszer még nem annyira nagyon differenciálódott, mint mondjuk egy madárnál vagy egy emlősnél. Tehát náluk hormonális hatásokkal például egy herepetefészek átalakulás még simán létezhet, illetve ezeknek az elvezető csövei is sokkal kevésbé specifikusan differenciáltak, mint ami mondjuk egy emlősnél jellemző. A Xiphophorus fajoknál, tehát plattiknál és xifóknál az ivarváltás befolyásolhatja még a hőmérséklet vagy a víznek a kémhatása is, tehát náluk instabilabb a születéskori ivararány alapból, mint mondjuk a Pöcilia fajoknál. Elméletileg itt a Horn-Zsilinszky szerzőpáros munkássága nyomán, és lehet azt mondani, hogy a guppiknál kevésbé hangsúlyos az, hogy a hőmérséklet vagy a pH milyen, mint a xifó fajoknál. Náluk stabilabban jön ki születéskori 50-50%-os elméleti ivararány, ezért például ilyen ivardeterminációs vizsgálatokra és a Pöcilia fajok sokkal jobbak, mert a xifóknál azért ez nagyon sok tényezős történet, és ugye még azt is figyelembe kell venni, hogy vannak ilyen úgynevezett késői hímek, azok olyan példányok, ahol nem fejlődik ki mondjuk a kartfarok időben a hímnél, vagy akár még az ivarszervük, a gonopódium is csökevényesebb, és ők csak később lesznek ivarérettek. Vannak olyan hímpéldányok bizonyos fajoknál, így náluk is, amik rejtik a külső bélyegeikben a hímek, és sokkal könnyebben be tudnak kerülni a nőstények közelébe, vagy egy nőstény csapatba. Nem lesz meg a konkurencia a jó, dominánsan kifejlett hímekkel, nem tekinti őt veszélyforrásnak, vagy vitapartnernek, és így előnyre tehet szert abban, hogy hamarabb fog tudni párosodni. Ugyanez a protogénia jellemző, vagyis a nőstényből hímivarba történő átalakulás a papagájhalakra. Ők ugye nagytestű tengeri halak, nagyon fontosak az ökoszisztémában, mivel korallokat esznek, de nem azok a fajta korallevők, amik így lecsipegetnek korallpolipokat, hanem ő ledarálja a kőkorallt. És utána az ürülékével korallhomokot csinál, tehát mondjuk a tengernek az aljzata, most nem azt mondom, hogy csak a papagájhalak termelik oda, de abban, hogy mobilizálják a kőkorallok által kiválasztott mészvázat, abban igenis jelentős szerepük van. A legtöbb fajra az jellemző, hogy születéskor minden nőstény. És ahogy öregednek, egy meghatározott életkorban ivart váltanak, és végső soron az öreg példányok meg szinte mind hímek. A képeken is ugyanazt a fajt látjuk, a felső fotón egy nőstény példányt, még fiatal kivitelben, az alsó pedig egy jóval korosabb példány, aki már egy hím, és ugye mivel itt nagyon sokszor előfordul, hogy akár háremet tartanak a hímek, vagy teritoriumot kell védeni, vagy egymással szemben dominálni. Ezért lesz az, hogy a hímek sokkal feltűnőbb színezetűek, hiszen ezzel tudják ezt a dominanciát megmutatni, míg a nőstények inkább a rejtőzködésre, az ikrák védelmére, a biztonságos ikrarakásra egy rejtőszínezetet fognak megjeleníteni. Nem ilyen egyszerű ettől függetlenül a helyzet, mivel a hímeknél előfordulhat, hogy valamelyik példány már eleve hímként születik, ez egy kis százalék, a hímeknek mondjuk a túlnyomó többség viszont ez az úgynevezett másodlagos, vagyis az ivart váltott hím, tehát viszonylag bonyolult papagájhalaknál, hogy ez hogy működik. Ugye mi válthatja ezt ki náluk? Egyrészt a már említett hárem jellegű életmód, vagyis egy hímre több nőstény jut, és hogyha mondjuk ez a hím kiesik a csapatból, akkor ugye őt pótlandó, történik egy hím irányba való ivarváltás, illetve átrendeződhet a szociális struktúra is, tehát elzavarhatnak például egy nőstény idősödve, dominálva válthat hímmé, illetve nem elfelejtendő az is, hogy diszhalként, amiket gyűjtik őket, akkor ugye a szürke fiatal kis nőstényeket nem nagyon fogják be, ezt nem fogják eladni a kereskedésekbe. Tehát van egy a színes hímpéldányokra nehezedő nyomás halászati szempontból is, és ahogy már korábban említettem, ugye hormonális hatás fogja átalakítani a petefészek here átmenetet, ez a tesztoszteronnak egy származéka ezeknél a halaknál. De van egy érdekes jelenség, a mediterrán papagájhalnál, ez itt a földközi tenger környékén fordul elő, ő is ugyanez a protogénia jelenségét mutatja, tehát nőstényként születnek,
és hímként fejezik be az életüket főszabály szerint. Viszont, ha megnézzük a képet, akkor azt látjuk, és nem cseréltem föl, hogy ki van alul fölül, hanem az a szép színes példány fölül, ő a nőstény, és a hím van alul, aki pedig ilyen barnás színű. Ugye ez szembe megy azzal, amit a legtöbb más parizoma fajnál látunk. Ennek az a magyarázata, hogy ennél a fajnál nincs háremtartó életmód, hanem a nőstények lesznek azok, akik a territóriumot védelmezik. És emiatt lesznek ők feltűnőbbek, látványosabbak, akár mivel korallok között is. Valamelyen szinten ő is beleolvadhat ezzel a környezetébe, de mégiscsak feltűnőbb lesz, hiszen territóriumvédelemmel neki dominanciát kell mutatni, és a hímek lesznek azok, akik a sziklák között rejtőzködnek, emiatt alakul így a színezet ennél a fajnál. Aztán, ha nézzünk további ivarváltó halakat, akkor a következő a bohóchal. Itt viszont protandria jelensége lép fel, vagyis itt fordított a helyzet, amikor megszületnek a bohóchalak, kivétel nélkül mindannyian fiúk. A csapat úgy áll össze, hogy van egy domináns pár, a párban körülbelül másfélszer, vagy akár kétszer akkora termetű a nőstény, ő az, aki az abszolút dominanciát képviseli, mellette egy kisebb méretű a párja, aki a hím, és fiatal hímek alkotják a csapatot körülöttük. Nem feltétlenül a saját ivadékaik, ez nagyon fontos, nagyon sokszor azok szétszélednek, és külön más párokhoz állnak be csapatként, vagy saját csapatot alakítanak, tehát nem egyértelműen az van, hogy a saját ivadékaik veszik őket körbe, persze egy darabig nyilván. Viszont a lényeg az, hogy a domináns nőstény mellett van egy alfa hím, és az összes többi fiatal is egy hím példány. Amikor a nőstény elpusztul, akkor aki addig a párja volt, domináns hímként, ő fog ivart váltani, és a fiatal hím csapatból a legéletre valóbb, legdominánsabb példány fog gyorsan ivarérni, és párba állni az ivarváltott hímmel, aki akkor már ugye nőstény szerepet tölt be, és a többiek maradnak gyakorlatilag ilyen kicsit elnyomott béta hímként a csoportban. Hát ugye most akkor hadd omlasszak össze egy legendát, vagy egy ilyen közismert mesét. Ugye Némó nyomában, hát ez a valóságban nem úgy történt volna, hogy a mesében láttuk, hogy Pizsi és a kisfia vígan élnek tovább, a nőstény elvesztése után, ugye ez itt egy kicsit máshogy zajlik a valóságban. De ugyanezt a jelenséget látjuk, amikor a hímpéldányból nőstény irányba történik az átalakulás, még az aranydurbincoknál is, amik ugye kedvelt étkezési halak itt a mediterrán konyhában, nagyjából egy 3 éves kor elérése után átváltanak nőstényé, és addig a fiatalok működnek hímként. Na és akkor egy utolsó példa erre az ivarváltás képességére, a hermafroditizmusra, ez a zöld korallgép, a Gobiodon histrio, aki egy úgynevezett bidirekcionális hermafroditizmust képvisel. Ez azt jelenti, hogy bármely irányba tud az élete során ivart váltani. Nagyon fontos megkülönböztetni azt, hogy egyszerre csak az egyik ivarszervrendszer aktív benne, tehát adott pillanatban vagy csak hím, vagy csak nőstény, de gyakorlatilag bármikor vissza tud váltani bármelyikbe. Tehát lehet, hogy hímként kezd, aztán nőstény, aztán visszamegy hímbe, de egyszerűen mindig csak egy ivarszervrendszer aktív náluk. Egyébként ők egy ilyen pár centiméteres kis korallok között lakó gébek, tengeri akvarisztikákban lehet is beszerezni őket, nekünk is itt a suliban, a tengeri akváriumban van egy ilyen kis halunk. A két különlegessége van. Egyrészt, hogy a bőrváladéka tud egy olyan toxint termelni, ami a ragadozóknak a mozgását rövid időre le tudja bénítani, ami alatt ő elmenekül. Hihetetlen gyorsan tud a kis korallágak között cikázni, és bármilyen korallban jól érzi magát, de ez az Acropora nasuta nevű kőkorallal van egy szimbiotikus kapcsolata, amikor bizonyos algák megtelepednek ezen a korallon, a korall olyan kémiai anyagokat ad le a vízbe, ami odavonza ezeket a kis halakat, akik lecsipegetik róla az algát, és utána ez a kémiai anyag miatt gyakorlatilag egy ilyen szimbiotikus kapcsolat marad, mert ott fog maradni ez a hal, ő azt elfoglalja territóriumként, és nem megy el onnan, és igazából kölcsönösen jó, mert rejtekhelyet talál a kemény korallágak között, a ragadozók elől, és tisztogatni tudja folyamatosan a korallt.
No de, van az ivarváltó halaknak egy még extrább csoportja, akik szinkron hermafroditizmust képviselnek. Ezek a halak azért érdekesek, mert egyszerre aktív a hím és a nőstény ivarszervrendszerük is, nagyjából ami mondjuk a puha testeknél csigákra jellemző. Az ő ivarmirigyüket éppen ezért ovotestisnek nevezzük, vagyis az ovo szó ugye az a petefészekre, a testis pedig a herére utal, tehát hogy gyakorlatilag egyszerre petefészekként és hereként is működik a szerv, vagyis egy olyan szervet képzeljünk el, aminek egyik fele petefészekként, a másik a szerv további része pedig hereként működik. De ugye nagyon előnytelen lenne egy önmegtermékenyítés, hogy mondjuk, mert elvileg képes lenne, ha lerakni az ikrákat, aztán ráengedni a hímivarsejteket, és akkor kész van, így egyedül megoldotta a reprodukciót, de ez ugye nem túl előnyös a genetikai anyagnak a saját génjeit örökíteni tovább, tehát nincs meg az a fajta rekombináció. Éppen ezért ezek a halak is úgy szaporodnak, hogy a párzás során az egyik példány nőstényként, a másik példány pedig hímként fog működni, aztán a következő ikrázásnál viszont lehet, hogy cserélnek. Na, erre egy példa, ez a Karib-krétasügér, egy kis 6-8 cm-es Karib-szigetek környékén élő kis tengeri hal, aki akár naponta 20-szor le tudja játszani ezt az ivarváltást. Amikor az ívás történik, első ikrázásnál az egyik példány lerakja az ikrát, a másik megtermékenyíti azokat, majd lehet, hogy 10 perc múlva vagy egy óra múlva a következő ívásnál meg cserélnek, aztán vissza. És akkor gyakorlatilag folyamatosan adott szituációtól függően tud nőstény vagy hím szerepben szerepelni ez az adott faj. De ugyanez jellemző a hamletsügerekre, a Hippoplectrus nemzetségnek a tagjaira is, akik szintén egyszerre rendelkeznek aktív női és hím ivarszervrendszerrel is, de egyébként, mint látszik, azért itt a kevés példából, abból a 37 000 halfajból ez egy néhány fajra jellemző, csak tehát abszolút nem domináns jelenség a halak között. És végül, de nem utolsó sorban, aki kimaxolta szerintem az evolúcióban ennek az ivarváltásnak a képességét, ez egy ikrarakó fogasponty Közép-Amerikából, a mangrove fogasponty, aki még önmegtermékenyítésre is képes. És bár előbb azt mondtam, hogy ez azért hogy evolúciós szempontból nem annyira szerencsés, majd mindjárt látni fogjuk, hogy hogyan tudja a káros problémákat kiküszöbölni ez a kis hal. Gyakorlatilag a több tízezernyi gerinces állat között ez az egyetlen egy olyan faj van, amiről ismerjük azt, hogy autogámiára, vagyis önmegtermékenyítésre képes. Ennek a hátterében az áll, hogy nagyon viszontagságos élőhelyeken fordul elő, mocsarakban, időszakos víztestekben, nagyon nagy rajta a szárazodási nyomás, tehát hogy eltűnnek az élőhelyei. Éppen ezért kifejlesztett egy olyan különlegességet is, tehát nagyon sokszor előadásokban, tankönyvekben ez a faj nem is a önmegtermékenyítő képessége miatt szerepel, hanem azért, mert nagyon durván hatékonyan tud bőrlélegezni, ugyanis ilyen faodvakban, fakérgek alatt, kidőlt fák törzsének a repedéseiben képes hosszú ideig túlélni. Tehát ha egy minimális nedvesség is van, levegő páratartalmából kellően nedves lesz az a kis üreg, ő bőrlégzéssel tök jól el van, és átvészel egy, nyilván azért nem hosszú hónapokig, de akár napokig, hetekig tartó szárazabb időszakot faodvakban is képes hal létére kibírni. Na és akkor, hogyha pici, apró, pocsolyaszerű élőhelyek jönnek létre, akkor ezzel a szaporodásmóddal tudja azt biztosítani, hogy akár egy darab hal is új populációt létrehozzon, és ezáltal egy nagyobb szaporodási rátát tud biztosítani, hiszen nem kell minimum 2 különböző ivarú példánynak találkozni egy populáció beindításához, hanem akár egy-egy példány be tud indítani különböző élőhelyeken populációt, és megspórolja azt a fajta biológiai költséget, hogy párt keressen, akkor ott még rivalizáljon, ott egymással megküzdjenek, stb. Mivel olyan élőhelyen van, ahol ezt nem engedheti meg magának. Mert ha erre pazarolja a kevés táplálékot, a kevés környezeti erőforrást, akkor életképtelen lesz a faj. Tehát gyakorlatilag a környezeti nyomás miatt a kihalás elől menekült, úgymond, ezzel a szaporodási móddal. És akkor jogosan jön a kérdés, hogy miért nem fog beltenyésztéses leromlásba generációk alatt tönkre menni az egész faj. Egyrészt azért, mivel önmegtermékenyítésnél, hogyha káros mutációk vannak benne, akkor az nagyon hatványozottan fog előjönni. És azok a példányok el fognak pusztulni, tehát gyakorlatilag kiszelektált a saját magának a káros genetikai vonalakat, tehát a legjobbak maradtak meg, akik utána
nyilván nem mondhatom azt, hogy nincs mutáció, mert folyamatosan alakulnak ki káros spontán mutációk is, de a legrosszabb örökletes mutációkat ők már kiszelektálták ezáltal maguknak, valamint hihetetlen jó az alkalmazkodó képesség. Ezt a biológia a fenotípusos plaszticitásnak nevezi, vagyis, hogy a tulajdonságaiban már a kifejlett példány nagyon jól tud alkalmazkodni, nagyon tágtűrésű, nagyon sok körülményt jól elvisel, tehát akár káros környezeti hatásokra is rendkívül jól tud reagálni, és benne van még a képesség a fajban, hogy ivaros hímek is kialakuljanak, hogyha egy nagy létszámú a populáció, nem fenyegeti őket környezeti veszély, akkor kialakulnak ivaros hímek, akik a nőstényekkel szépen párosodva ivarosan hoznak létre új példányokat, ez pedig rekombinációval egy kicsit a genetikai variabilitást meg tudja növelni. Tehát amikor akár genetikailag lenne rossz az állomány, vagy lehetővé teszi a környezet, akkor ivaros szaporodással kicsit felfrissíti a faj a génállományát, így tud stabilan évezredek óta fennmaradni. Nézzünk meg egy pár perc erejéig a szűznemzésnek a jelenségét, hogy ez hogy zajlik a halaknál. Ugye a szakkifejezéssel ezt partenogenezisnek nevezzük. Itt gyakorlatilag arról van szó, hogy nincs szükség hímivar sejtre ahhoz, hogy egy új példány létrejöjjön. Gyakorlatilag magának a petesejtnek a barázdálódása, majd osztódása be fog indulni a spermiumok nélkül is. Ez például úgy történhet meg, hogy a saját kromoszóma készletét meg fogja duplázni a sejt. Gyakorlatilag itt leklónozza magát az állat, hiszen a saját petesejtjéből fog új példányokat létrehozni. Sokkal-sokkal kisebb mértékű a rekombináció. Ugye az ivarsejt osztódása során egy bizonyos mértékben végbe megy itt is a rekombináció, vagyis amikor újra kombinálódnak a két kromoszóma szerelvényről a gének, de nyilván meg sem közelíti azt, mint amikor két külön példányból tevődik össze az új egyednek a genetikai állománya. Éppen ezért itt nagy a kockázata azért a genetikai leromlásnak. Tehát semmelyik faj nem használja a szűznemzést elsődleges szaporodási módként, hanem egyfajta ilyen veszélyhelyzetként, amikor mondjuk nagyon kevés hímpéldány van, akkor a nőstények tudnak így szaporodni. Stabil környezetben lehet előnyös, hiszen hogyha egy változó környezetről beszélünk, akkor, és itt ugye sokkal kisebb a genetikai változatosság az állományban, akkor nem fog tudni jól reagálni a változó környezeti tényezőkre. Éppen ezért ez akkor fog működni, hogyha nagyon állandóak a környezeti viszonyok. Viszont cserébe egy gyors és a biológiai költséget tekintve olcsó szaporodásmód. Ugye a legtöbb esetben itt fakultatív partenogenezisről beszélünk, vagyis amikor ez csak egy lehetőség az adott fajnak, de nem egy fő szaporodási mód. Ez nagyon gyakori például cápáknál. És különböző példák lesznek még, és látni fogjátok, hogy nagyon sokszor említem a cápákat, ugye ők porcos halak, a 37 000 fajnak a döntő többsége csontos hal, akik egy teljesen más evolúciós ág már, és a cápák szinte minden egyes szaporodási módra hoznak példát a fajkészletükből, amire a csontos halak több tízezernyi faja. Ez már is mutatja azt, hogy ugye ők gyakorlatilag párhuzamosan fejlődnek már, és tök érdekes, hogy abban a néhány ezer cápa fajban mindenre fogunk példát találni, amire a csontos halak között is. Ugye igyekszem valamennyire tartani az időt, többé-kevésbé remélem sikerülni is fog, meg most már itt nem itt a nagy hőségre való tekintettel nem akarok túlságosan mélyen belemenni itt a biológiai folyamatokba, de gyakorlatilag úgy kell elképzelni ezt a fakultatív partenogenezist, hogy amikor osztódik a petesejt, ugye nyilván minden sejtosztódásnál két utódsejt van, képződik egy úgynevezett sarki test, ami normális esetben gerinces állatoknál ez elsorvad. Ez egy nagyon pici csökevényes kis sejt a petesejthez képest, és ez nem fog megmaradni, így lesznek a később a teljes érésből bemenő petesejtek. Na most ezeknél az esetekben, hiszen nem maradhat haploid, egyszeres információtartalmú a következő példány, hanem ugyanúgy dupla kromoszóma készlet kell, ezért náluk ez a sarki test, ez nem fog elsorvadni, hanem az osztódás után újra fúzionál a petesejttel, és így kapunk egy diploid, kétszeres kromoszóma szerelvényű sejtet, amiből már az új példány ki fog tudni alakulni. Viszont ugye a probléma, hogy csak anyai gének vannak, tehát nincs apai génállomány, nincs egy ellenkező minta, mert ugye, hogyha van A kromoszóma készletem, meg B kromoszóma készletem, ha mondjuk az anyai hibás volt, az apai génről még ki lehet javítani azt a hibás tulajdonságot, de ha ez nincsen, és az anyai gén hibás, akkor az egész új példány is viszont cserébe hibás lesz, és
Emiatt ugye érzékenyek ezekre a mutációkra, érzékenyek a környezeti változásokra, tehát nem lesz hosszú távon, ez nem lehet stabil szaporodásmód. Éppen ezért van az, hogy a partenogenezisre képes fajok is alapvetően ivarosan szaporodnak. Ez csak egy vészhelyzeti megoldás náluk, és nagyon sokszor olyankor derült ki, hogy fajok képesek erre, amikor a kihalás szélére sodródtak. Például vannak ilyen fűrészes ráják, Pristis fajok, amik a kihalás közvetlen küszöbén vannak, nagyon kicsi egyedszámban maradtak fenn, és akkor vették észre a tudósok, hogy képesek szűznemzésre, amikor már vészesen lecsökkent az egyedszámuk. Néhány példafajt, ha megnézzünk a cápák közül, azért állatkertekből is akár ismerős lehet, a zebracápát sok helyen tartanak, dajkacápákat is, fekete foltú szírcápa, és ezek a leggyakoribb nyilvános akváriumokban, állatkertekben tartott cápafajok, ők mind képesek szűznemzésre, akár csak a pörölycápák és a már említett fűrészes rája. És végül, de nem utolsó sorban beszélnünk kell erről a ginogenezisnek nevezett fogalomról, ami a szűznemzésnek egy nagyon speciális formája. Ilyenkor az történik, hogy a számfelező osztódás, amivel az ivarsejtek képződnek, nem megy végbe teljes egészében, éppen ezért diploid, vagyis 2 kromoszóma szerelvényes marad a petesejt. Ez egy abszolút rendhagyó jelenség a gerincesek körében. Megtörténik egy párzás, de majd mindjárt meglátjuk, hogy miért is nem nevezhetjük ezt teljesen párzásnak. Tehát inkább úgy fogalmazok, hogy oda kerül egy hímivarsejt a petesejt közelébe, de nem fog fúzionálni a hímivarsejttel, hanem az összeolvadás után kizárja annak a genetikai anyagát, csak maga az összeolvadásnak a eseménye indítja be a petesejtben a saját sejtosztódási programját. Tehát kvázi itt is leklónozza magát a nőstény példány, a hímivarsejt csak bebikázza az osztódást, de nem kerül be az apai génállomány a sejtbe, hanem az kizáródik belőle. A legismertebb, leggyakoribb példa erre az ezüstkárász, és annak az inváziós jelensége miatt majd látni is fogjuk, hogy ez hogyan tudja ezt segíteni, de ez egyfajta szaporodási parazitizmus ezeknél a halaknál. De mielőtt az ezüstkárászra rátérnék, az a legkülönlegesebb mindközül, előtte az Amazon fogaspontról pár szót még szólnék. Az Amazon fogaspontja, a Pöcilia formosa, nem összekeverendő a neve, nem amazonaszi fogasponty, és nem az Amazonasról kapta a nevét, hanem az amazonokról, akik a legendában ugye harcos nők, akik csak nőkből álló csoportokban éltek, és ez azért kaphatta ezt a nevet, mert ebből a fajból nem ismerünk gyakorlatilag hím példányokat. Kizárólag nőstények vannak ebben a fajban, akik a már említett diploid petesejteket hozzák létre. Magának a fajnak az eredete állítólag 2 fajnak a hibridizációja, a Pöcilia mexicana, szintén egy közép-amerikai mollifaj, és a széleszárnyú fogaspontja, a latipinnának a hibridizációjából jött létre ez a faj. Sok-sok ezer évvel, 100 000 évvel ezelőtt, tehát ő már önálló fajként leírható, tehát hogyha fogok egy ilyen Pöcilia formosát, ez nem konkrétan egy hibrid, de evolúciósan a felmenői az egy hibridizációból jöttek létre. És nála az van, hogy párosodniuk kell, vagy egy Pöcilia mexicana, vagy latipina, vagy spenops, tehát valamilyen molli fajnak a hímjével ők párosodnak, ugye ez szokásos belső megtermékenyedéssel az elevenszülőkre jellemző, de annak a másik faj hímjének a spermiumja, a genetikai állománya nem fog bekerülni a petesejtbe, ahogy előbb mondtam, kizáródik, és onnantól már csak a saját diploid petesejtjéből keletkezik az új példány. Ugye jogosan merül föl elsőként a kérdés, hogy ez miért jó a másik faj hímjének? Mi értelme van, hogy ők párosodjanak egy más faj nőstényével úgy, hogy ők nem is fognak szaporodni? Ennek a megoldása abban keresendő, hogy megfigyelték a természetben, hogy ezek a mollifajok nőstényei meglehetősen válogatósak, és azokat a hímeket fogják leginkább elfogadni, tehát itt most a mexikánáról, latipinnáról beszélünk, akit látja a nőstény, hogy ez egy belevaló hím, jól rivalizál a többiekkel, és sikeres, tehát párosodik más nőstényekkel is, azzal fog ő szívesen szaporodni. És ezért ezeknek a hímeknek előny, hogy a formosa nőstényekkel párosodnak, az neki igazán csak arra szolgál, hogy mutassa a saját fajtás nőstényeinek, hogy ő egy jó választás lesz. És hogy miért nem lesz genetikai leromlás az Amazon fogaspontyoknak ezzel az állományával, ugye, már csak abból, hogy egy hibrid eredetű ez a faj, 2 fajnak a genetikai állománya is benne van. Tehát sokkal nagyobb a genetikai repertoár arra, hogy kijavítsanak esetleg hibás géneket, és megfigyelték azt, hogy nagyon ritkán. De előfordul az, hogy
nem lesz tökéletes a hímivarsejt genetikai állományának a kizárása a párosodás során, tehát apai gének beszivárognak az állományba. Ez tényleg néhány százalékot tesz ki a párosodásból, de ez a néhány százalék az egy 3-szoros kromoszóma szerelvényű triploid hal lesz, és így jutnak be a másik móli fajokból, akik amúgy a faj eredeti ősei között vannak, tehát a genetikai állományában benne van, de egy kis vérfrissítésként, hogy leegyszerűsítsem, jutnak be apai gének is. És amíg azt a mangrove fogaspontnál láttuk, a káros mutációk gyakorlatilag teljesen kizáródnak, hiszen azok az állományok lenullázódnak, hiszen ha elpusztul, akkor ő már nem is fog utána tovább örökíteni, és neki is nagyon nagy az alkalmazkodó képessége. És az epigenetikai plaszticitás az pedig azt jelenti, hogy az élete során, ha valamilyen mutációt összeszed a hal, akkor azt már örökíteni is fogja tudni. És akkor a már emlegetett ezüstkárász, a főszabály szerint ugyanezt történik, hogy ginogenezissel szaporodik, vagyis a petesejtjeit, nek az osztódását csak beindítja egy hímivarsejt, de az nem kerül be. Neki még szélesebb a repertoár, amikor pontyok, más kárászfajok, compók, tehát bármilyen pontyalakú halak szaporodnak, ívnak, odaúszik közéjük, oda teszi a saját ikráit az ezüstkárász, és mondjuk a ponty hímivarsejt beindítja az ezüstkárász ikrának a kifejlődését, és akkor így tud ez a ginogenezis megvalósulni nekik. Ez a legfőbb kulcsa annak, hogy miért lett a világ egyik legveszélyesebb inváziós faja az ezüstkárász, és olyan szinten széles a repertoárja, hogy tud klasszikusan, ivarosan is szaporodni, hím nőstény, ahogy mondjuk egy pontynál is, és kész. Tud szűznemzeni, itt van a ginogenezises szaporodásmód is, és az ezüstkárászoknál nagyon gyakori, hogy triploid 3-szoros kromoszóma szerelvényű példányok jelen legyenek, és még ivarváltásra is képes, és ahogy ezt előbb a móliknál is láttuk, néhány százalékban kutatásokkal ezt is igazolták nem is olyan régen, hogy be tud kerülni mondjuk pontynak, compónak, aranykárásznak a spermiumja részben vagy egészben, vagy valamilyen százalékban a petesejtbe, tehát még más fajoktól is szed össze géneket, amivel még jobban tud alkalmazkodni, olyankor tetraploid, 4-szeres információtartalmúak lesznek, ami haszonnövényeknél nagyon gyakori a poliploidia, de állatoknál ez szinte alig elképzelhető, tehát iszonyatosan képes ezek által az inváziós sikere és az alkalmazkodásra. És ugye ezért nevezhetjük ezt egyfajta szexuális parazitizmusnak. Nos, akkor ezeket a kis ingyenségeket letudva, térjünk rá a fő szaporodási stratégiákra, amiről beszéltünk. Ugye halaknál a klasszikus az az ovulipar ikrázás, amikor van egy külső megtermékenés, és a nőstény lerakja az ikrákat, hím ráereszti a hímivarsejteket, és akkor utána mehetnek is a dolgukra. Ennél ritkább az ovipar ikrarakás, amikor egy belső megtermékenyítés történik, ennek ugye feltétele, hogy párzószerű legyen, és a nőstény már a termékeny ikrákat fogja lerakni. Az állelevenszülésről előbb már beszéltünk, ugye a lényege azért állelevenszülés, mert a nőstény ugyan hordozza az ikrákat, hordozza a kishalakat, de nincs kapcsolat az anya és az utódok teste között. Gyakorlatilag egy zárt ikra burokban fejlődnek a kishalak, a guppi például pont ilyen, semmilyen szinten nem táplálja az anya szervezete őt. Ez a valódi elevenszülésre ott a 4. és 5. pontra jellemző, amikor az anya táplálja az utódját, ennek 2 lehetősége van. A hisztotróp elevenszülés, ez a kicsit fejletlenebb, amikor szövetekkel táplálja, vagy magyarul táplálkozik az embrió az anya testén belül, vagy a hemotróp, amikor vér útján, ahogy az emlősöknél is jellemző. Szaladjunk végig akkor ezeken a típusokon, az ovulipart hagyom a végére, mivel ott érdekes lesz megnézni, hogy melyik hal hova rakja az ikrákat és hogyan dolgozik, a többit hamarabb át tudjuk tekinteni. Az ovipáriánál, vagyis a belső megtermékenyítés után követő ikrarakás, ez viszonylag ritka. Ez inkább a porcos halaknál gyakori, például bizonyos kisebb termetű cápákra jellemző ez, a Kalifornia környéki tengerekben előforduló hornfoki cápánál, vagy kisebb bambuszcápáknál, macskacápáknál jellemző, megtörténik a párzás, és utána ilyen cápa tojást raknak, gyakorlatilag, aminek ilyen kis ragacsos fonalai vannak, amivel ilyen tengeri algákon, sziklákon felnakad. Ugyancsak porcos halak közé tartozik, elég sok tengeri rájafaj is ezt a szaporodásmódot tudja, illetve a kiméráknak nevezett, vagy tömörfejű halaknak is nevezett tengeri macskák. Nagyon sokan nem ismerik őket, hogy a porcos halak azt szoktuk mondani, hogy cápák és ráják, és mindig elfeledkezünk egy harmadik csoportról, a tengeri macskákról, ők is így szaporodnak.
Édesvízi halak, vagy sőt, tovább megyek, csontos halak köréből minimális példa van erre a fajta szaporodásmódra, ami nekünk akvaristáknak érdekes lehet, azok a dzsungelharcsák, a tatyiák, centromochlusok, duringlanis fajok. Őt is régebben hívták már tatyiának, centromochlusnak, és most legújabban duringlanis nemzetségbe került, az olajfoltos harcsa. Szokták is, tehát itt Magyarországon is többen is tenyésztették már ezt a fajt, nagyon kis aranyos, pár cent, és főleg éjszakai hal. És a hímeknek van egy gonopódium-szerű farok alatti úszójuk, amivel megtermékenyítik a nőstényt, és ezután barlangokba fogják, vagy kis csövecskékbe lerakni a termékeny ikrákat. Ha áttérünk az állelevenszülésre, akkor a folyamat majdnem ugyanaz, mint amit itt láttunk. Megtörténik a belső megtermékenyítés, csak a nőstény nem rakja le a termékeny ikrákat, hanem hordozza őket addig, amíg ki nem pattan az ikraburok, és meg nem születik az ivadék, de ezt nem hívhatjuk ugye igazából szülésnek, mert a nőstény csak egyfajta egy kis barlangként szolgál, ami védelmezi az ikrákat, de semmi kapcsolata a kicsinyeivel. A cápák mindent tudnak, ezt is. Van példa a cápák köréből erre a jelenségre, viszont ez az angyalcápa, ez meglehetősen a kihalás szélére sodródott már, mivel 2-3 évente hajlandó csak szaporodni, 15 éves korára lesz ivarére, tehát már eleve kiesett egy csomó év az életéből, de nagyon lassan szaporodik, tudja ezt a képességet, de nem hatékony. Hasonlóan érdekes önmagában is a bojtos úszós maradványhal. Nagyon sokáig kihaltnak hitték, és a 30-as évek végén fedezték fel újra, addig csak kövületekből volt ismert ez a hal, ezért is nevezzük élő kövületnek. Azért izgalmas, mivel neki az úszói már módosultak, és csontok, és haráncsíkolt válzizmok vannak az úszóiban, ami azt mutatja, hogy efféle halak voltak a kétéltőek ősei, akik kimásztak először a szárazföldre. A Indiai óceánban fogták ki Afrika partvidékétől nem messze a Latimeria calumnét 38-ban, van még egy faj, ami az indonéz tengerekben fordul elő, de mind a kettő súlyosan veszélyeztetett. És hát ugye a Pösszilidé család, az elevenszülő fogaspontyok, szifók, mollik, plattik, guppik és rokonsági körüknek számos faja az, akire ez az elevenszülő szaporodásmód jellemző. Ha rátérünk a valódi elevenszülésre, akkor elsőként a hisztotróp elevenszülésről, ha beszélünk, ugye ez egy valódi elevenszülés lesz már, tehát van némi kapcsolat az utód és az anya szervezete között. Itt is belső megtermékenyítés szükséges értelemszerűen ehhez, amihez párzószervre van szükség, és a vemhesség alatt az embrió szöveteket fog elfogyasztani az anya testén belül. Ennek két típusa lehet, az egyik az az oofágia, amikor a nőstény terméketlen petéket, terméketlen ikrákat, petesejteket hoz létre, és azokkal táplálja az utódját a vemhesség alatt. Ez egyébként nem csak halaknál, hanem egyes nyílméregbéka fajoknál is jellemző. Ott a broméliában, ahol fejlődnek az ebihalak, abba petézik bele rendszeresen a nőstény terméketlen petéket, amivel eteti a kicsinyeit. Az izgalmasabb az az adelfofágia, amikor a saját tesóit eszi meg az embrió az anya testén belül. Ez is ugye cápáknál nagyon gyakori. Hát ugye cápák közül számos fajt lehetne példának fölhozni, mondjuk a homoki tigriszcápát említsük meg, mert őt is állatkertekben aránylag gyakran láthatjuk. A tropikáriumban van egy hatalmas nagy cápa ott a cápa alagutas medencében, az is egy homoki tigris, rájuk jellemző ez, de az édesvízi rájákra és a potamotrigon fajokra is ez a fajta szaporodásmód jellemző, tehát megvan a belső megtermékenyítés, több hónapig vemhes a nőstény, nagyon fejlett utódokat hoz létre, és náluk az a fajta táplálkozás mód van jelen, ők nem eszik meg egymást, tehát több kis ráját is megszül a nőstény. Ez az oofágiához hasonló, de igazándiból itt a méhfal miriddussá válik, és kiválaszt ilyen fehérjéket, zsiradékokat, amivel eteti a kisrájákat a vemhesség alatt. Ilyen lipidszerű anyagokat fog elsősorban termelni. És hát az édesvízi halak köréből egy példát hozunk még, a félcsőrös csukáknál is nagyon sokféle szaporodásmód megjelenik. A Nomorhamphus ebrarti az a faj, amelyiknél mind ófágia is van, tehát a nőstény termeli a terméketlen petéket, de közben nekiállhatnak még akár egymás tesóit is megenni a vemhesség alatt a nőstény testén belül. Egyébként egy viszonylag ritka faj Sulawesi szigetén fordul elő, sehol máshol.
És végül, de nem utolsó sorban a legfejlettebb elevenszülésre térjünk rá, a hemotróp elevenszülésre, ami ugye a vér útján történő táplálkozást jelenti. Itt is megvan a belső megtermékenyítés, a párzószerv, és ugye itt a vemhesség alatt kialakul egy mélylepényszerű szerv a nőstény testében, amihez kapcsolódni tudnak az utódok, mint egy ilyen köldögzsinórszerűen, de mindjárt nézzünk majd egy-két példát erre. És ez az a szaporodás, ami a leginkább hasonlít az emlősökére. Hát ugye szokásosan mondhatom, hogy a cápák mindent tudnak, úgyhogy a citromcápára jellemző ez a szaporodás mód. A szigzacskó, ami ugye körbeveszi a fejlődő kis cápát a petében, ez hozzá fog tapadni a méhfalhoz, ami erekben gazdaggá válik, és ugye a két hártyán keresztül történik meg a gázok és a tápanyagok cseréje, szinte tökéletesen ugyanúgy, ahogy az emberi meg az emlősöknek a méhlepényében megtörténik, leadódik a széndioxid az anyateste felé, az oxigén a kis cápa felé, és a szőlőcukor is ezzel párhuzamosan, de nem keveredik a két állat vére. Úgyhogy abszolút ez áll a halak közül a legközelebb az emlős szaporodás módhoz, pörölycápákra is egyébként ugyanez jellemző. A csontos halak körében egyrészt itt vannak az Embiotocidé családnak a tagjai, ezek tengerekben élő fővenyhalak, bár van egy Kaliforniában élő édesvízi képviselőjük is. Náluk a petefészekben alakul ki egy üreg, és a fejlődő embrióknak már nem maradnak benne a szigzacskóban, hanem abból kiszakadva az úszóik módosulnak. A kis halak uszonyai lesznek sokkal duzzadtabbak, erekben gazdagabbak, és a petefészek falához tapadnak mellúszókkal, és a mellúszóikon keresztül veszik fel a tápanyagot az anya szervezetétől. Ez is egy nagyon egyedülálló szaporodásmód, de hát nagy különlegesség, amit talán mindenki ismeri a csikóhalaknál, ugye azt szokták mondani, hogy ott az apuka a terhes, ami gyakorlatilag igaz is, ugyanis az egész állatvilágban csak itt fordul elő, hogy ténylegesen szülnek a hímpéldányok, ugyanis van egy költőtasakjuk, a nőstény a terméketlen ikrákat átadja a hímnek a költőtasakjában, ezt akár több órás násztánc és párzási magatartás előzi meg, majd a hím a költőtasakon belül megtermékenyíti az ikrákat, ott adja le a hímivarsejteket, tehát gyakorlatilag a saját testén belül csinál egy belső megtermékenyítést a hímállat, és bezárul ez a kis költőtasak, csikóalaknál, tűhalaknál van, hogy ez félig nyitva marad, csikóalaknál ez lezárul, és azon belül kialakul egy apai méhlepény. Nagyon durva még kimondani is, mert annyira különleges ez a struktúra. Szivacsszerűvé válik, szintén erekben nagyon dús lesz, és nem csak hogy táplálékot és légzési gázokat ad át, hanem ásványanyagokat, sőt immunglobulinokat, ezek az antitestek, amik már születés után védeni fogják a kis állatoknak a testét is, ezek is átmennek ezen a szerven keresztül, és mivel ez zárt költőtasak, amikor megtörténik a kifejlődése az utódoknak, ez jó pár hetet is igénybe vehet, akár másfél hónapot is, akkor utána ténylegesen ennek föl kell szakadnia, és meg kell szülnie az apa csikóhalnak a kicsinyeit. És akkor még két példa erre a hemotróp elevenszülésre az elevenszülő fogaspontyok köréből. Egyrészt a Anablepiné családból, ugye a négyszemű hal, az Anableps, illetve ugyanebbe a családba tartoznak a Genincia fajok is, a Genincia onca, a jaguár fogaspontyok, mind Dél-Amerikában fordulnak elő. Szintén belső megtermékenyítések, de nekik már van egy újabb trükkjük, ugyanis kétféle pozíciójú ivarszerveik vannak. Mind a hímeknél, mind a nőstényeknél van, amelyiknek balra áll a párzószerve, és van, amelyiknek jobbra áll a párzószerve, és az egymással kompatibilis példányok tudnak csak párosodni. Tehát egy jobbos nőstény egy balos hímmel tud csak párzani, és fordítva. Bár ez egy nagyon hosszú évtizedeken át fennálló teória volt, de újabban azért azt figyelték meg, vagy leírtak olyat, hogy nem ennyire szigorú, de közel sem tud bármelyik hím, bármelyik nőstényel párosodni anatómiai okokból. Amikor megtörténik a párzás, nőstény testén belül fejlődnek a kis ikrák, és a szigzacskón lesznek ilyen kis nyúlványok, ami ugye nyilván már az ikraburok ilyenkor felrepett, és ezeken a kis nyúlványokon át a petefészekben fognak táplálkozni, és a nőstény példány szervezetéből a vér útján tápanyagokat és oxigént fölvenni. Egy négyszemű halnak, ami kifejezetten azért aránylag nagytestű is lehet, akár 4 cm-es utódjai is születhetnek.
És végül, de nem utolsó sorban, ha a porcos halakat és ugye a citromcápa esetét nem nézzük, akkor a csontos halak köréből a legfejlettebb szaporodási módot a magashegyi fogaspontyok képviselik, a Godeidae családnak a tagjai. Ők ugye nem képesek spermiumot tárolni úgy, mint a pöszilidék. Megtörténik a párzás, és a nőstényben egy méhlepényszerű szerv alakul ki a petefészekben, és az utódok a végbelükből növesztenek ilyen kis köldögzsinórszerű szerveket, ezt trofoténiának nevezzük, és gyakorlatilag ott, ha megnézzük ezt a képet, itt látszik is, hogy a kis ivadékból ott lógnak, mint a kis férgek lógnának belőle, ezek a végbélnek a ilyen fonalai, amik köldögzsinórként szolgálnak, és ezek veszik fel az anya szervezetétől a tápanyagot, és nagyjából egy 2 havi vemhesség után születnek utódok. Ez egy annyira hatékony szaporodásmód, hogy az ikrában fejlődéshez képest a megszületésig 15.000%-os tömeggyarapodást írtak le, mondjuk az Amecas splendens fajnál, és akkor megszületnek a kishalak egy programozott sejthalállal, apoptózissal, 24-36 óra alatt felszívódik teljesen ez a trofoténia. Így néz ki a nőstény testén belül, ott a felső fotókon látszik, ugye ott vannak bent egy ilyen zsákszerű szervben a kishalak, és ott a DEF jelű képeken látjuk ezt a trofoténiát, és ugye különböző szövettani vizsgálatokon, amiken ott szövetfestéssel beazonosították, hogy milyen szövetekből áll nekik, és hát ugye egy nagyon izgalmas kis társaság, emellett, hogy a legfejlettebb szaporodásmód csontos halaknál a legveszélyeztetettebb halcsalád is, 40 fajukból 36 faj, az közvetlen kihalás szélén áll. És akkor az utolsó gondot, így, hogy most már rég túl vagyok az időmön, és majdnem a feléig el is jutottam, kicsit azért tovább az előadásomnak, fölvillantok egy-két képet, most már nem fogok olyan nagyon sokat beszélni, hogy akik a klasszikus, hagyományos ikrarakó halak, azoknak milyen ívási típusai fordulhatnak elő. Ugye a leggyakoribb az a szabadon ívás, amikor az ikrákat kövek, növények közé elszórják, nem gondozzák azokat, sőt, nagyon gyakran akár még meg is eszik az ikráik részét, ugye pontylazacokra, serpalazac, császárlazac, diszmárnákra, dániókra, bizonyos raszbórákra jellemző, elsősorban ez a szaporodásmód. Azt mondja, vannak olyan fajok, amik lapos köveket választanak ki az ikrázáshoz. Itt nagyon gyakori, hogy ezeket őrizni is fogják, gondozzák a kis halaikat. Éppen ezért területvédelem is megjelenik, hogy az ideális kis sziklát tudják védeni. Ugye sügérféléknél, márványsügeret, illetve ramirezit látjuk náluk, ez kifejezetten jellemző. De ugyanígy igaz ez, hogyha nem követ, akkor más lapos, sima felületeket választhatnak. Például itt a vitorlás halaknak, ugye ők klasszikusan mondjuk nagy felületű levelekre szoktak ívni, vagy éppen a diszkoszhalak, természetben ők is ilyen nagyobb, sima fatörzseket, leveleket választanak ki. Akváriumokban tenyésztők ezekre a kis ívató kúpokra szokták őket ikráztatni, és a diszkoszhalak tudnak egy érdekességet még, ugyanis ők az ivadékaikat a bőrváladékukkal nevelik, hogy a legtöbb halnál az ivadékok menjenek, amerre látnak, majd vadásznak maguknak a vízben apró planktonokat, a diszkoszhalak nem adják ilyen könnyen, nekik elkezd a külső nyálka rétegük, a hámrétegük megvastagodni, fehérjében dúsabbá válni, és az ivadékok ikrából való kikelés után ezt csipegetik le az első néhány hétben. Előfordulhat olyan is, amikor a leveleknek a fonákára ikráznak a halak, ez értelemszerűen kisebb fajoknál jellemző, akik elég picik ahhoz, hogy a levélfonákát megtalálják. Itt az égfoltos raszbórát látjuk, illetve a lovacska lazacot, a Nanostomus equest, aki ugye a törpeszájú halak közé tartozik. Ferdén álló lazacnak is nevezik, mert ilyen kis ferdeszögben szokott állni. Illetve a még kisebb, még finomabb halaknál, ugye az ilyen hínarak, finomlevelű növények közé ikrázás is előfordulhat, hogy ez ikrázó fogasponty, az acélkék fogasponty, illetve a gyűrűs bohóc csuka, illetve a kalászhalak közül az Iriaterina werneri, az ostoros szivárványhal, vagy például a Melanotania fajokra lehet ez jellemző. Sügereknél nem ritka, hogy fészkeket építenek, a talajon akár komolyabb gödröket vájnak, itt is megjelenik a territorialitás, a terület védelme, az ivadékok utódgondozása. A felső fotón a Cyatopharynx foai sügérfajt látjuk, ez egy nagy termetű Tanganyika tóban őshonos bölcsőszájú hal. A baloldali kép az ő fészkének a felvétele, egyenesen a Tanganyika tóból, de amerikai sügerek között a vöröstorkú sügér például szintén ugyanezt a szaporodásmódot képviseli. Gyula már mesélt az előadásában arról, hogy a nagytestű vértes harcsák azok milyen járatokat, akár 2 méter hosszú járatokat is tudnak a partfalba vájni,
Itt a fönti képen ugye egy Pterygoplictis gibbicepset látunk, egy vitorlás óriás algevörcset, ott pedig egy amazonasi partfal felvételét, amikor száraz évszakban már szárazra kerülnek a korábban elöntött meder szakaszok, ott látjuk azokat a járatokat, amiket ezek a harcsák fúrnak, és ott helyezik el az ikráikat. Sajnos egyébként a hévízi tóba bekerült plekkóknál már leírták, hogy fúrkodják a hévízi tónak a falát, és ott is szaporodni tudtak. Barlangokban is elég sok faj ívik, kisebb termetű sügerek, törpesügerek, érdekesség a gurámik közül a törpe morgógurámia, a Trichopsis pumila, illetve elég sok harcsafaj választ magának üregeket, például a Hypancisrus zebra. Bizonyos halaknak még szűkebb járatokra van szükségük, akik csövekbe szoktak ikrázni. Egyszerű PVC csövekkel elő lehet segíteni az ő szaporodásukat. A darázsgébek, a farkfoltos díszküllő, a Tataundina ocellicauda, illetve a lorikáriákra is ez igaz. És akkor egy-két különlegesség még közülük, már mindjárt vége, a tőzekbe ívó fajok, ugye a kistestű ikrázó fogaspontja közül a killik, a szezonhalak, akikre ez jellemző, a Notobranchius fajok. Náluk az az érdekesség, hogy időszakos víztestekben fordulnak elő, gyakorlatilag ilyen pocsolyákban. Most ne olyan pocsolyára gondoljunk, ami majd reméljük, hogy egyszer, ha lesz eső, akkor az útszélén kialakul, hanem annál azért picit nagyobb pocsolyák, de nagyon szűk élőhelyek. És ugye Afrikában 2 évszak van, itt a szavanna biomjában van egy esős évszak, meg egy száraz évszak. Amikor beáll a száraz évszak, kiszáradnak a pocsolyák, elpusztulnak a halak, előtte még gyorsan leikráznak, és a hosszú hónapokig, akár 4-5, nehogy Isten 6 hónapig tartó szárazságot a valamilyen szinten nedvesen maradó tőzekben, iszapban vészelik át az ikrák, és amint jön az esős évszak, azonnal kikelnek, rendkívül gyorsan ivarérnek, néhány hónap alatt kifejlődnek ezek a halak, gyorsan ívnak is, és a természetben sokszor csak fél évig élnek. Egyébként akváriumban akár 2 évig is életben lehet őket tartani, viszont az ikráikat félre kell tenni hónapokra, hogy kiszáradjanak. Volt szó már a harcsáknál, ugye a habfészeképítésről, a nagytestű páncélos harcsák, a oplosternumok, dianémák, illetve a labirintkopoltyús halak, a gurámik és a bettákra jellemző. A levegőt kevernek össze nyállal, vízzel, és egy ilyen úszó habfészket készítenek, amit akár levelekkel is megerősítenek, bár vannak olyan fajok, amik barlangok aljába is meg tudják ezt csinálni. Itt éppen egy bettát látunk, ahogy fújja ezt a habfészket, és ebbe helyezi el az ikrákat. Ez azért nagyon jó, mert rendkívül oxigéndús közeget biztosít, ami hátráltatja például a gombásodását az ikráknak. Aztán bizonyos sügérfajok arra specializálódtak, hogy csigaházakban ívjanak, ugye a Lamprologus, Neolamprologus fajok, a csigasügerek a Tanganyika-tóból, illetve még izgalmasabbak a különböző öklefajok, amik pedig kagylókba ívnak. Ugye az alsó képen a sima, közönséges, szivárványos öklét látjuk, a Rhodeus sericeus, és amit ott látunk, az a nőstény tojócsöve. Ennyire hosszú tojócsöve van, amit ki tud engedni magából, és ezt a kagylóknak a szifóján bejuttatja, behelyezi a petéit egy élő tavi kagylóba, vagy folyami kagylóba, majd utána a hím odaúszik, és a hímivar sejteket a kagyló köré engedi be, és ugye a kagylónál folyamatosan szívja át magán a vizet, és szűri ezáltal, így beszippantja a hímivar sejteket, és a kagylón belül történik a megtermékenyítés, és ott egy nagyon védett közegben fognak fejlődni az ikrái. Mivel egy védett hal, ezért őt nem tarthatjuk akváriumban, de hasonló öklefajokat, amik ázsiai eredetűek, azokat igen, a Tanakia himantegus az Tajvanról származik, a Rhodeus ocellatus pedig Kínából. Ezeket a fajokat lehet engedély nélkül is akváriumban tartani. A rizshalak is nagyon különlegesek, akik hordozzák az ikráikat. A legismertebb az Oryzeus vovoré, a vörös úszós rizshal, aki néhány óráig ilyen kis fonalakon hordozza a nőstény az ikrát, majd lerakja a növények levelei közé, de még izgalmasabb az Oryzeus eversi, szintén Sulawesi szigetéről származik, aki kikelésig hordozza az ikráit. Látszik is a felső képen már a szemei is a kishalaknak, tehát ez nem egy pár órás ikra, hanem azt 1-2 napon át hordozza a nőstény, amíg ki nem kell. Ez a rizshalak között a legspecifikusabb. És hát ugye ne feledkezzünk el a vízen kívülre történő ikrázásról, a fecskendező lazacoknál, a kopellafajoknál, akik akár 100-200 ikrát is raknak, szinkronban egymáshoz tapadva ugrik ki a hím és a nőstény, egy ilyen ugrásnál max. 2-3 ikrát raknak le, tehát egy jó 100-at ugrálnak, amire minden ikra kikerül, majd utána 2-3 napon át a hím percenként lelocsolja
az ikráit, hogy nedvesen tartsa, viszont a vízi ragadozók elől így védett helyen tudnak fejlődni. Az egyetlen nehézség az ő tenyésztésüknél akváriumban, hogy borzasztó picik az ivadékaik, tehát nagyon apró élőeleséggel lehet csak indítani őket. És az utolsó, amiről szót kell ejtenünk, az a szájköltés, ami egy nagyon-nagyon fejlett utódgondozás, hiszen rendkívül jól tudja védeni az utódokat a ragadozók, támadók elől. Ez leggyakoribb, a nevük is ebből származik, a bölcsőszájú halaknál, a sügér alakúak rendjében, de a labirintkopoltyús halaknál, sőt, még a harcsáknál és csontnyelvűeknél is előfordul ez a szaporodásmód. Általában egy ilyen 2-3 hét, klasszikus például a 21 napos forgatási idő, és háromféle típus alakult ki. Az anyai szájköltés, amikor a nőstény forgatja az ikrákat, ez nagyon gyakori a sügereknél, az apai szájköltés, ami a labirintkopoltyús halaknál, illetve a biparentális, amikor még cserélgetik is egymás között az apa és az anya a költés ideje alatt az ikrákat. Apai szájköltésre példák, ugye mint említettem, a labirintkopoltyús halak többségénél, például a vadbetták, ott egy betta makrosztómát látunk, a brunei harcos halat, a csontnyelvű halakat, az arovanákat. Sajnos ebből fakad a begyűjtésük is a természetben, amikor kifognak egy szájköltő hímet, akkor az első dolguk, hogy egy nagyon éles macsétával levágják a fejét az állatnak, mielőtt lenyeli az ivadékokat, tehát nagyon brutális módon gyűjtik őket. És egyébként meg nem is kellene otthon ilyen halat tartani, mert a maga kb. 1,5 méteres vagy legalábbis 120 centis hosszával még egy több ezer literes akvárium is semmi ennek az állatnak. Sügerek között is van erre példa, de akit egy picit kiemelnék még, az a felsőképpen a Bangai kardinális hal, aki mindössze 36 négyzetkilométeren él a Bangai szigeteknél, egy veszélyeztetett hal. Náluk is apai szájköltésről beszélünk, a nőstény majdnem kétszer olyan tömzsi, hiszen folyamatosan ívnak, majdnem 2 havonta 1 hónapot szájköltéssel tölt a hím, tehát meghízni sem képes. Anyai szájköltésre ugye a sügerek a legklasszikusabb példák. A hímeknél nagyon gyakoriak ezek a ikrázási foltok a farok alatti úszon, azzal csalogatja oda a nőstényt, ugye úgy néz ki, mintha egy kis ikra lenne, a nőstény azt is a szájába szeretné venni, és olyankor engedi ki a hímivar sejteket a hím, hogy megtörténjen a megtermékenyítés. A labirintkopoltyús halak közül pedig, aki egy ellenpélda az eddigiekre, a jobb oldali fotón a közönséges csokoládé gurámit látjuk, a Spaerictis ospromenoides-t, ő rá a klasszikus szaporodásmód, illetve, bocsánat, őrá az jellemző, hogy egy anyai szájköltésről beszélünk, míg a másik Spaerictis fajnál, a Spaerictis vaillantinál, a szamuráj guráminál viszont apai szájköltés van, ezért ott a hím lesz barna színű, és a nőstény nagyon színpompás, mert a hímnek kell vigyázni az ikrákra és elbújni. A csokoládé guráminál, a közönséges csokoládé guráminál viszont anyai szájköltés van. A biparentális szájköltők pedig, akik cserélgetik is az ikrákat a hím és a nőstény között, erre aránylag kevés példa van, a többség a sügerek közül, és egyedül a Philonemus typus az egyetlen harcsafaj, ami a harcsák köréből kétszülős szájköltést tud képviselni. És ha már harcsák és szájköltés, akkor aki ráteszi a kis cseresznyét a hab tetejére, az a fészek parazita kakukharcsa, aki a Tanganyika tóban azt csinálja, több Synodontis faj is, itt a Synodontis lucipinnis van a képen, hogy a szájköltő sügerek ikrái közé becsempészi a saját ikráit, és a gyanútlan sügéranya a szájába veszi a kis harcsaikrákat is, de ezek hamarabb kikelnek, mint a kis sügerek, és a nőstény hal száján belül elfogyasztja a sügérikrákat, vagy a babasügereket, és végül az anya sügér már csak kis harcsákat fog kiköpni a szájából. Hát ővele szeretném zárni és megköszönni a figyelmet, és ha ezt most a prezentációt megetem, akkor kereken 1 óra volt, úgyhogy 15 perccel húztam túl az időmet. Én nagyon szépen köszönöm a figyelmet mindenkinek.